Vasasnál is vannak idősebb játékosok esetleg, akik elmagyarázzák vagy, neki. Vagy voltak. Nem tudtam aláírni, mert itt vagyok. De... Sziasztok, ez itt a hétközi forduló, az NB1.hu labdarúgást kibeszélő műsora. A mai adásunkban fókuszban lesz az FTC Olimpiákhoz találkozó, és természetesen foglalkozunk majd a hétvégi derbivel is. Ha eddig még nem tettétek meg, akkor kövessetek minket a Facebookon, az Instagramon, a TikTokon, és a Twitteren is megtaláltok minket. És ahogyan azt már megszokhattátok, ma is négy vendég látogatott el hozzánk a stúdióba. Itt van velünk Tóth Bence, az FTC korábbi labdarúgója. Rósa Dénes, az FTC korábbi labdarúgója. Gulyás László, sportriporter, és Novotny Soma labdarúgó. Sziasztok, köszönöm szépen, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. Kezdjük is egy drámai végjátékot hozó mérkőzéssel, ugyanis 4-3-as vendégsikert hozott a Paks Zete találkozó az NB1 21. fordulójában. A listavezető paksiak 2-0-ra, majd 3-1-re is vezettek, büntetőt hibáztak, aztán a hajrában Szapanos Péter és a paksi Gyeptégla 6-6-os közreműködésével egyenlítettek is, majd fordítottak a Zalaiak. A Paks először kapott ki hazai pályán ebben a szezonban, ebben a bajnokságban. Hát mit szóltok? Mondhatjuk, hogy megszületett a szezon potyogója? Hát biztosan évvégén játszani fogják ebbe azokba a vicces jelentekben, amikor összegyűjtik, de szerintem a paksiak meg főleg a Szapponos Peti nem hiszem, hogy sokat nevetett rajta. Hát előfordulnak ilyen mérkőzések, én úgy gondolom, hogy inkább úgy vannak vele, ha már ki kell kapni, akkor mondjuk egy Zet ellen kapjon, aki mint mondjuk egy 6 pontos Radi elleni mérkőzésen. Hát mindenki, minden csapatnak az életében előfordul egy ilyen jó játszott a Paks, helyzetei voltak, gólokat lőttek, ami elő szokott fordulni. Tehát ilyen a futball egyébként, gyenge játékkal is, hogy gyengébb játékkal lehet mérkőzést nyerni, de hát biztos sokat tett érte az Zete, sokat dolgoztak, aztán megjutalmazt őket ilyen sok-sok szerencsés góllal a sors őket, mert nem csak egyről beszélünk igazából. Igen, gyakorlatilag két gólról is beszélünk, de hát azért a Gyeptégla tényleg valóban 6-6-os közreműködéssel segítette őket. Hány deciméter egy futballpálya? És miért pont az egy négyzetméter bomlott meg? Ember nem gondolta volna. Szerintem a Szappanos is jó ütemben ment ki, ővé volt a labda, és egyszer csak pukáldúról a másik. Nem akartam elhinni, hogy szegény gólt fog kapni, mert ahogy rálőtte a Krazé, megpattant a labda, ő elindult, visszajött, és a lábai, tehát egyszerűen lehetetlen állapot. Én azt mondom, hogy nem volt benne egyikben sem, mert nem tehetett róla. Viszont szerintem annál a gyeptéblás gólnál talán meg lehet dicsérni a Mancét, mert nem állt meg, hosszú volt a labda, ment tovább, várt arra, hogy talán valami történik, és őt jutalmazta meg a gyeptégla azzal, hogy legalább hogy nem állt meg, és végigvitte a támadást, és így szerezte ezt a szerencsés gólt. Milyen jó lehet itt csatárnak lenni, nem? Hogy pont átpattanja a kapus, és üres kapuba kell, mert még ez is sem volt ilyen szerencsémnek. Erről álmodozik minden csatár, így van. Nem tudom, szívinfarktus kap, hogy rosszul lesz, hogy valami zsoda partnered az üres kapura. Hát semmilyen nem volt még, de hát ráadás szerencsés volt. Bocsánat, ráadásul egy riporternek milyen pekje van. Mert ugye megy ki a Szapponos, elfekszik, ha veszek egy levegőt, nem tud levegőt venni, mert csak teljesen más szituáció keletkezik. Iszonyatos. Én úgy sajnáltam a Szapponost, hogy el nem tudom mondani. Mert átéreztem azt, hogy mi lehet, mi játszódik le benne. Fogalma nem volt, hogy ez megtörténhet. Ember nem számít rá. Persze, hogy döntő volt a mérkőzés szempontjából. Abszolút módon. Ha most 5-0-nál kap egy ilyet, azért gondolom a Weber Gyuri is egy jó poénnal elüti ezt az egészet, mert így annyira nem hiszem, hogy nevetgéltek rajta. Kicsoda. Bognár Gyuri, bocsánat. Csak de azt hittem, rossz meccset néztem. Ne, Gyuri, Weber Gyuri segítette volna. De figyelsz, akkor itt vagy nem az, hogy jól van. Igen, ez szerencsétlen szituáció volt. Ráhúzták mind a kettőt. És én is egyébként azzal értek egyet, hogy az első az abszolút nem a másodiknál. Azt mondom, hogy egy jobb reflexel egy kicsit megült rajta ott, lehet, hogy az első, az előtte lévő gól is benne volt, de alapvetőleg, ahogy a Gyuri mondta, annyi pontot hozott, hogy talán bele is fér, de tényleg egy ilyen karrier lett két ilyen gólt kapni. Hát ez, abból az egyik edzésem van biztos. Néztem statisztikát, most azt mondom, hogy 85-15 a Paks javára, az egy mindenben, kapura lövés, és a többi,
potyagolóban. Igen, ezt mondta egyébként a mérkőzés lefújását követően Bognár György is, hogy ő elégedett tulajdonképpen a csapatával, hiszen most játszottak a legjobban, azért mégis egy ilyen mérkőzés után ezt hallani kicsit érdekes. Hát könnyebb az edzőnek szerintem egy ilyen mérkőzés után a következő heti munka, amikor rendben volt a teljesítmény, és akkor ilyen dolgok előfordulnak, de tényleg a futball legszebb sportág egyébként, mert ilyen dolgokat látunk. Meg hát megnyugodhatnak, mert még egyszer ilyen pekjük nem lesz. Ja, valószínűleg igen. Arra viszont megedzeni kellene. Igen, az is érdekes, hogy Márton Gábor azt nyilatkozta utána, hogy egy lyukas garas nem adott volna, hogy 3 ponttal távoznak a listavezető otthonából. Neki legalább van lyukas garasa. Igen. És Szappanos hogy tudja feldolgozni egy ilyen mérkőzés után ezt a 2 gólt? Mit gondoltok? Én játszottam sokat együtt a Petivel, meg még kollégisták is voltunk. Szerintem ő nagyon jó, nagyon erős fejbe. Egyik legjobb tulajdonsága szerintem, és kapusoknál ez nagyon fontos, hogy gyorsan túl tudja magát tenni esetleg egy-egy ilyen hibán, de a sikeres mérkőzések is után ő koncentrált. Tehát nagyon erős fejbe szerintem. Nem jelent problémát neki, ugyanolyan jó teljesítményt fog nyújtani a következő időszakban, szerintem remélem a válogatott keretben is ott tud maradni, úgyhogy ezzel semmi probléma nem lesz, ugyanúgy erőssége lesz szerintem a Paksnak. Uh-huh. Mit gondoltok, ez most megtörheti a Paksot, vagy épp ellenkezőleg? Biztos, hogy nem. A Gyuri van szerintem olyan jó edző, hogy már szerintem, amikor vége volt a meccsnek, bementek az öltözővel, idézőjelben röhögtek egyet, és akkor holnap reggel edzés, vagy holnap délután edzés. Ennyi, menjetek, ígyatok egy sört, vagy üljetek le beszélgetni. Ennyi az egész. Tehát ez nem törhet meg egy csapatot, szerintem semmilyen fogtam módon. Emlékeztek ilyen érdekes fordításokra, vagy akár banális dolgokra, mint ez a gyeptégla eset? Hát sajátban nem, talán a Lajosnak volt Debrecenben, a kupa döntőt játszották. Sopron ellen. És 50 méterről emelte a kapuval. Igen, és a naptól igen, nem látom. Igen. Nem, én arra, amikor visszagurították neki a labdát, és egy Gellert rúgott belőle, de aztán köszönöm 2-1-re talán a Töki rúgott egy gólt, és 2-1-re nyert a Fradi. Erre készül életet volna. Mi a veszteset mondjuk egyébként, amikor ott érde vagyok. Igen. A sajátban nekem egyébként nem volt. Hát nekem szerencsés gólom azért volt pár, megmondom őszintén. Talán volt olyan, hogy kapufát rúgtam, és visszapattant alsomra, ott maradt a labda, pont mezőkövés, de ellen is bepasszoltam egy méterre. Az üres kapura ilyen szerencsés gólom volt pár, de ennyire nagyon nagy szerencsés talán hogy megpatonja ennyire a gyeptéglen. Ennyire mázista nem voltál. Ennyire talán nem, de azért nekem volt szerencsére pár ilyen gól. Van egy nagy fordítás mérkőzés, most volt egy éve egyébként, Zweite Klasse-ba Ausztriába, egy óriási rangadó Átlenbach, Neulenbach, 3-1-re, vagy 3-0 volt az ellenfélnek. Vasz? Ellenbach. Vasz? És ez 5-3-ra nyertünk, a végén, és olyan eurfória volt, úgy éreztem, mint hogy egy Fradi-Újpesten nyertünk volna, ha már itt jön a derbi a hétvégén. Nézel rá, mi más sportágból tudnék mondani, jó néhányat. Jöhet az is. Kézilabda, Veszprém, BL döntő, plusz 9, végül is hosszabbítás sok, és utána 7 méteresek. 14-9-re vezet Imre Géza a párbajtőr egyéni döntőben, és onnan kap ki 15-14-re. Magam láttam olyan kézilabda világbajnoki mérkőzést, hogy a spanyolok mínusz 9-re álltak 10 perccel a vég előtt, és nyertek egyel. Tegyél rá csomót. Annyi dolog van, hogy az ember képtelen. Tehát az, hogy bizonyos időszakban, mondjuk vízilabdában a 60-as évek végén, 70-es évek közepéig meg tudtuk mondani, hogy mi lesz a vége. Ott is voltak érdekes. Ott is voltak egyébként érdekes fordítások, de erről ne beszéljünk inkább. Súlyos sérülés történt az MB2-es Budafok Vasas mérkőzésen. A hazaiak szerint azért tört el Merényi Ádám arccsontja, mert az angyalföldiek játékosa Hinora Kristóf ököllel megütötte őt. A Budafok az MLS-hez fordult, amiért az esetért csak sárga lap járt. Hinora Kristóf így reagált a Vasas honlapján: nem ütni akartam, csupán lerázni magamról a belém kapaszkodó hazai játékos, aki viszont pont úgy esett el, hogy arcon találtam. Rendkívül bánt ez az ügy, amikor tegnap megtudtam, hogy Merényi Ádám arccsonttörést szenvedett. Sikerült beszélnem vele telefonon is, és újra bocsánatot kértem tőle, amit természetesen már a pályán is megtettem. Mit gondoltok a sárgalapos ítéletekről, vagy ítéletről? Hát én egy súlyos sérülés után vagyok, meg általában olyan sérüléseim voltak, ami kontakt sérülések, és én úgy gondolom, hogy
a játékvezetőnek ilyenkor mérlegelni kell mérkőzés közben, hogy ez milyen szintű sérülés, és utána pedig a szövetségnek én úgy gondolom úgy kell ilyen sérüléseknél eljárni, hogy minimum addig el kell tiltani a sérülést okozó játékost, még a sérülés szenvedő játékos pályára nem lép. Mondjuk ebben a szituációban szerintem 2-3 hetesen esetleg mérkőzést tud játszani a sérült játékos, De ilyenkor esetleg egyébként nagyobb büntetést is ki lehet szabni, tehát itt nem csak arról van szó, hogy megtörtént a mérkőzés hevébe valami, hanem itt valakinek a megélhetésével játszanak, a karrierével játszanak ebbe, amikor kiesik ez az időszak, tehát úgy gondolom, hogy ezeket nagyon súlyosan büntetni kellene. Ez az én véleményem, nem biztos, hogy jó, de én úgy gondolom, hogy sokkal szigorúbban kell eljárni az ilyen sérüléseknél. Ugyanúgy vagyok vele, mint a magyar delegáció volt a KGST tanácskozásokon a régi rendszerben. A szovjet delegáció előadott valamit, és a magyar delegáció azt mondta, hogy egyetértünk. Hát maximálisan egyetértek. Ezzel egyet lehet így. Azért értek vele egyet, még talán a büntetés mértéke kevés is. Mert megnéztem értelemszerűen ezt az eseményt. Nekem más jött le, mint a játékvezetőnek ott 2 méterre. Uh-huh. Ezt úgy is mondhatnánk, utánütés volt, és nem utánrugás. Jó, te is láttad, ugye? Nem akarom bántani, esküszöm, nem akarom bántani Hinorát, nem tisztem, csak lehetőségem van rá, jogom nincs. De ez nem az a jelenet, ami egy futballmérkőzésen igazán standardnek kellene. Igen, nem az a Fox Sport igazgató. Azért nehéz, vagy más kicsivel, hogy én ismerem a Hincit, meg együtt játszottunk másfél évet, és azt sem tudnám róla elképzelni, hogy leüt egy legyet, annyira jó gyerek amúgy, úgyhogy én ebből a szemszögből is látom, de nyilvánvalóan, amit mondott a Bence, hogy ez nem pályára való, és az a büntetés mérték az így van, ahogy elmondta, nem néz ki, hogy nyilván ez jelenet. Azt nem tudom elképzelni, hogy a Hini ezt akarta, de nyilván rosszul jött ki ebből a szituációból. Igen, elég rosszul. Én is tudok csatlakozni a Bencéhez. Nem vagyok alapvetőleg a büntetés híve, de vannak olyan esetek, amikor nincs benne szándékosság, rosszul állnak a csillagok, és pont újra rúgja meg ez egyik a másik játékost, vagy lép be, hogy komolyabb sérülés ez belőle. De itt lecsapta, mint a legyet. Már bocs, hogy te hoztad szóba. Igen, az, hogy lerázta magáról, ez tény és való. De hogy még beküldte azt a jobbost, az a pillanat, amikor a komoly büntetésről beszélgetünk. Még hogyha nagyon rendes, meg nagyon kedves srác, nem ismerem. Még egyszer mondom, én nem szerettem ezeket a hosszan tartó büntetéseket, de ez nem olyan volt, hogy felugrott, véletlen oda könyökölt, becsúszott, konkrétan lecsapta. Igen, többször visszanéztem, mert ugye nem láttam élőbe, és megmondom őszintén, hogy annyira ledöbbentem elsőre, hogy jól láttam el, és olyan rövid volt a jelenet, ami be volt vágva, hogy 5-6-szor visszatekertem, megnéztem, hogy jól látom-e. És ami furcsa volt, hogy tele 2 méter állt a játékvezető, és pont arról az oldalról. Szóval semmi takarás nem volt benne. Nem láttam a mérkőzést, csak ugye visszanéztem az eredményeken a lapokat, ugye megkapta a budafoki játékos is a sárga lapot, majd utána 9 perc, körülbelül 8 perc lecserélték, mert gondolom érezte, hogy annyira nincs jól. Hogy a 2-1-ben, hogy csak a 2 szabálytalanságot is nézem, mert a 2 között is nagy súly van az én nézetemben, de még egyszer mondom, nem akarok senki fölött pálcát törni, de ez egy közelebb volt a szándékossághoz, mint a véletlen. Igen, és hát beszédes a fotó is, ami utána elkészült. Igen, hogyha megmondja a Soma, mert ugye mi nem ismerjük a Hinorát egyébként. Nem, én ezzel megvédeni akartam. Bocsánat, nem azért, nem, csak hogy mi tényleg nem ismerjük. Nem játszottunk nekem azért vele. Volt még meglepőbb a szitu, mert hogy pont tőle látok ilyet, mert most, hogy a barát Boti csinálta volna ezt, akkor azt mondom, hogy az ő játékos is. Mikor csinál ilyet egy alapjárat, a nyugodt játék, és egyébként ugye frusztrált valami miatt. Nem jönnek az eredmények, nem olyan a játék. De 26. percben volt jó, hogy egy kontrát, egy gyors kontrát. Igen, de hogy maga mögött, vagy mik lehetnek abban a játékosban egy alapjárat, egy nyugodt gyerek ilyet csinál egyébként, ami tényleg nem futballpályára való. Mert hogyha előtt, lehet, hogy még piros lapja sem volt, lehet edzésen se csinált még olyan dolgot, hanem hogy mi játszódhat le benne egy alapjáraton nyugodt játékosba, vagy hogy mi lehet esetleg a csapatnál, hogyha benne így jön ki esetleg egy ilyen szituációban. Ez például nagyon jó kérdés, hogy másik kérdés, és lehet, hogy előtte volt egy duma. Az igen, az soha nem bád. Feltételezés, tehát a most igen, az nem lesz. Ez jobban benne van a pályában, az, hogy most
Nem tudom, hát beszélsz 90 percig, utána meg odamész hozzá, hogy hát lepocsizol vele, meccs közben volt, most mindenki szívta egymás vérét. Én úgy gondolom, hogy hát ezzel soha nem volt probléma, hát nem? Igen. De ez nem olyan, mint amikor... De nagy az összhang, nagy az egyetért. Most ha belenne minden játékos mikrofonozva egyébként, hát lennének akkora nevetések, meg nem tudom micsodák, hogy miket kitalálnak az egyik a másiknak. Eszembe jutott egy régi győri történet. Valaki szabálytalankodott, és a játék bíró, mert nem játékvezető, bíró rohanod, és hányas a száma? Mi a száma? Kérdezi. Oh, yesterday. És akkor 22 ember elkezdett röhögni. Az is érdekes, hogy a Gyirmót ellen Olá Bálint lábán pedig súlyos zúzódást szenvedett, és az az eset is egy sárga lapot ért. Tehát most a Budafokra mondhatjuk, hogy egy picit rájár a rúd. Ebből a szempontból, tehát két fontos játékosát is most nélkülözni kell. Az edzőt is most már tudjuk, hogy utólag. Igen. Azt az esetet se láttam, hogy milyen szituáció előzte meg. Most persze fájó, hogy sajnos lejtmenetben van a csapat, és még két fontos játékosát is elveszti. Ezek fájó dolgok, plusz meg kell állni az edzőtől is. Igen. Hogy ez most egy elég nehéz időszak, de hát hogy onnan lehet felállni. Nyilván zúzódás keletkezhet egy vétlen szituációból is, ugye azt nem láttuk, vagy nem tudom, valaki látta, de nyilván egy arccsontörés azért az más, mint egy zúzódás. Így van. Hát a labda mégis ott van a bokádnál, igen. Egyébként ott jobban benne van. Tehát alaphelyzeten jó esetben a bokádnál ott, van. Igen. Igen. De az ütésnél az más. Hát reméljük tanul belőle egyébként, aztán nem fordul elő ilyen. Többet, én úgy gondolom. Biztos tanulni fog belőle. Vasasnál is vannak idősebb játékosok esetleg, akik elmagyarázzák hogy, neki. Hogy voltak? Térjünk át erre én? A részre. Menjünk a menetrendszerintben maradjunk szerintem. Jobb az mindenkinek. Pont ez következik, úgyhogy. Soma veled kapcsolatban sok pletyka kapott szárnyra. Szóba hoztak ciprusi csapattal, Nyíregyházával, és most a Vasassal szerződésbontásra kerül sor. Mi vezetett idáig? Azt én sem tudom pontosan, mi vezetett idáig, de igazából én, akkor felbontottuk ezt a szerződést, lezártam magamba ezt a szituációt. Nem is akarok nagyon róla beszélni. Jövőbe tekintek, bízom benne, hogy a következő napokban meg tudok állapodni valamelyik csapattal, akik most érdeklődnek, és akkor igazából ez már csak egy fekete folt lesz a múltamban. Igen, ezt akartam kérdezni, hogy hogyan tovább? Tehát van-e már, ami biztos, vagy ami már a szemed előtt lebeg? Vannak érdeklődők, van hivatalos ajánlat is. Igazából nem tudtam aláírni, mert itt vagyok, de nem vicces félretével. Vannak ajánlatok, vannak megkeresések is. Bízom benne, hogy ma, holnap ez eldől ez a dolog. Szóba hoztak az Újpesttel is. Igen, annak nagyon tudtam volna örülni, nagyon szerettem Újpesten lenni, és azt gondolom, hogy most egy nagyon komoly csapatot akarnak, hogy egy nagyon jó projekt lesz, de ugye tudtam már jelen pillanatban is még a Dusatel az elnök, és addig nagyon nem is igazoltak úgy játékos még a jövőre, úgyhogy egyelőre ő döntött a dolgokról. Uh-huh. Akkor nem Újpesten lesz. Nem. Na, mert komoly célok vannak. Igen. Ott kiestem. Két fradistával összük együtt. Vártam. Hát akkor menjünk is tovább, ugyanis egy érdekes témát is hoztunk mára. Kászonyi Dániellel készített múlt héten interjút az NB1.hu. Daniel Cassone néven futó, tetováló művész, maga is futballozott 14-15 éves koráig. Elmondása szerint tehetséges volt, de az ő idejében azokat játszották, akiknek a szülei szponzorálni tudták a csapatot. Cassone sok híres köztük Premier League-ben játszó labdarúgónak készített már tetoválást, mint mondta, ők nagyon szeretik kivaratni magukat. Bence fogta a fejét. Igen, már ezek, nem tudom, lehet, hogy egyszer-egyszer fordult elő, ilyen Ferencvárosban játszott ő is, azt hiszem. Igen. Ahogy elolvastam ott az igen, interjút, igen. Megnéztem, mert szeretem a tetoválásukat, és akarok tavasszal is, és meg kíváncsi voltam rá, hogy milyen munkái vannak. És elolvastam ezt a részt, hogy azok játszottak az utánpótlásba, akinek a szülei esetleg pénzt adtak. Hát én is játszottam a Fradi utánpótlásába, és ilyet én nem tapasztaltam, meg nem is hallottam róla. Tehát ezek ilyen legendák. És általában azok mondják ezt,
akik nem kerülnek oda valami miatt, csak nehéz bevallani szerintem, hogy volt tőled ügyesebb. Vagy volt olyan, aki nem elment a West Endbe sétálgatni, hanem ő mondjuk ment külön edzésre. Hol nem egy szerintem. Nem? Akkor nem hozzá fogsz menni. Vagy valószínűleg már nem őt válaszol. Már nem fog fogadni. Nem, nem fog állni, Bence. De egyébként én azt gondolom, hogy általában ilyenkor kicsit az emberekből a keserűség szól, és nehéz bevallani azt, hogy nem voltam elég jól ehhez. Pedig neki én nem hiszem, hogy ha ez valóban így van, hogy én gondolom, neki nem kéne emiatt úgymond, vagy hogy keserűség legyen benne, hiszen megtalálta azt, amit szeret, szereti csinálni, jól is él belőle, izgalmas dolgok, sikeres tud, így van, sikeres, izgalmas dolgokat tapasztal, úgyhogy szerintem ilyenkor ilyen nem elég elegáns visszafelé úgymond mutogatni, vagy nem tudom, de én ilyet nem tapasztaltam, hogyha ha jó voltál, kollégiumba kerültem fel, ha jó voltam, játszottam, ha nem voltam jó, nem játszottam. Ha a másiknak az apukája esetleg meghívta a csapatot vacsorázni, és ő nem volt olyan jó, akkor nem játszott. Tehát teljesen mindegy, az edző, az nem hülye, az nem dolgozik maga ellen, azt teszi be, aki jobb. A tehetség meg mindig utat tör magának, úgyhogy szerintem itt kicsit ilyen érdekes volt ez a szituáció a részéről. Ti tapasztáltatok hasonlót valaha? Vagy hallottatok ilyen legendákat? Egyébként ugye a mi időnkben ez ilyen urban legenda volt. Ugye? Mondhatnám, hogy én hallottam róla, vagy tapasztaltam, de nem tudok példákat úgy mondani, hogy konkrétan azt mondjam, hogy ez megtörtént. Egyébként egyetértek azzal a Bencével, hogy nekem is nehéz karrierem volt, mutogathattam volna, vagy mondhattam volna, vagy foghattam volna másra, de nemes egyszerűsége megfogta édesapám a kezemet, és átvitt máshova. Uh-huh. És ugye az idő bebizonyította, hogy egyrészt, hogy jó döntéseket hozott, kettő meg, hogyha valahol épp nem, akkor van máshol is lehetőség, utakat lehet találni, a tehetség utat talál. Én nem voltam annyira tehetséges, hogy édesapám szerint tehetségesebb voltam, mint amilyen lettem, aztán utána NB1-be valahogy mégis felfejlődtem, de ez a tapasztalás egyébként, nekem nincs tetoválásom, és nem is tervezek, de egyébként ugye érdekes, hogy milyen életpályák meg utak vannak, és ugye hát tetszik, nem tetszik, hogy minden út a Fradiból vezet. Szóval egyébként jó hallani róla. Szóval nekem sincs tetoválásom. És hallottál ilyen legendákat, vagy én tapasztaltál valami ilyesmit? Futball közében mindenki hall ilyet, mindenki mesél, mondja, de személyesen is tapasztaltam, vagy bizonyítékom, vagy bármi ilyesmi nem nincsen rá, úgyhogy igazából nem tudom, hogy most ez valós, nem valós. De érdekes, hogy ezt nem csak a nagy csapatoknál mondják, egy Fradinál, egy MTK-nál, egy Újpestnél, ha most nagy csapatokról beszélünk, vagy nem tudom, ezt elmondják mondjuk, Maglódon is elmondják egyébként, hogy azért nem játszik a fiam, mert hogy az apja, ő mondjuk Maglódon vállalkozó, és akkor fizet az edzőnek, hogy játszon. Tehát ez teljesen mindegy, most itt a Fradit hozták fel, ezt mindenhol elmondják. Hát vagy akár szponzorálja a csapatot. Így van, minden csapatnál, mondani. Vagy minden szinten elő tudják ezt hozni, és valójában igazából szerintem ez egy picit ilyen, nem tudom, irítség, vagy lehet először magadba kell nézni, hogy vagyok olyan elég jó, hogy játszak, vagy miért választja az edző esetleg a másikat. Szerintem ezt nehéz felismerni egyébként, meg bevallani, hogy többet kéne dolgoznom, hogy esetleg én, hanem könnyebb ilyenkor mutogatni. Én például személy szerint kaptam olyan kritikát, mikor Nápolyba igazoltam, hogy azért igazoltam oda, mert apukám újságíró volt Veszprémben. Csak ezt sosem tudtam elképzelni, hogy ezt hogy gondolják, hogy apukám írt egy jó cikket a De Laurentiisről, és ezért odavitt Nápolyba, szóval ezeket így... Nem értetted az összefüggésről? Veszprémi Nápolyba jól tett róla. Én nekem szerencsém van, mert jelen esetben minden obligon kívül vagyok. Tetoválás van, és hogy fizettem-e. De azt tudom, hogy a fiam az vízilabdázott, és 52-t húzott 117 évesen. Tehát az egy elég jó idő volt. Elég jó idő volt. És az ifi válogatottban mondták neki, hogy biztos azért került be a csapatba, mert a fiam. Azt mondjuk, hogy gyere, ússzunk egyet, és utána soha többet nem kritizálták. Ezek nagyon érdekes dolgok. Én is hallottam rengeteget, hogy ennek fizettek, annak fizettek, azért került el, és uh-huh. Bizonyítani nagyon nehéz. Ha bizonyítják, akkor viszont legyen rom. Abszolút módon legyen rom. Beszéljünk egy kicsit a tetoválásokról is, mert ezzel kapcsolatban is vannak sztereotípiák a labdarúgókat illetően, és érdekes, hogy nektek egyáltalán nincs, ahogy az kiderült, és Bence, csak te jelentkeztél, hogy van tetoválásod. Igen, én nagyon sokáig tervezgettem egyébként, mire megszületett, egyszerre 4 akkor. Akkor belevágtál. És nagyon jó sztori volt, már a szüleimnek nem mondtam el. Tehát a szüleim, főleg apukámhoz... Hány éves voltál akkor? Mezőkövesde játszottam, nem tudom, 27.
26, 27, 28, valahogy így. Mindegy, és akkor fura volt, mert meccs után találkoztunk, már meg volt a tetkó, minden, és akkor meccs után találkoztunk, megbeszéltük a meccset rövid újúba, tehát látszódott az a pár, és akkor nem szólt semmit. Ja, otthon vagyok, faterék is hazaértek, fenn voltak a képek a mérkőzésről, és hát igen, akkor átnézte. Csörög a telefon, apa. Felveszem. Kisfiam, neked van tetoválásod? Hát mondom, apa, már láttad meccs után, és olyan kiborulás, hogy két hétig nem beszéltünk utána. Amikor 27 éves voltál, még akkor is? Igen, és akkor mondom tovább, utána még csináltattam, aztán pedig úgy jártam haza, hogy hosszú póló volt mindig rajtam, hogy takartam, hogy ne legyen ebből konfliktus, mert összetudtunk a focin veszni, meg veszni, hát vitázni, és akkor legalább, hogy mondom, ezzel ne adjak táplalajt az ellentéteknek, úgyhogy mindig maradjon, a hosszú csak a labdarúgás. Persze, volt már 30 fok, de hosszú pólóban voltam otthon. Nagyon vicces volt, de igen, azért erre odafigyeltem, most már nincs vele probléma. Mert az unoka elvisz egyébként ilyenkor mindent, úgyhogy én futogatom a kezdet. Az unoka is tetoválhatja magát. Tegnap voltak vendégségben, és ott meg ott lett rajtuk ilyen kiskutyás tetkó. De én nem, akkor most már nem szólhatnak sem. Én nem vagyok ellene, szerintem a mai világban ez teljesen elfogadott egyébként. Nekem mindegyiknek van jelentése, és az elején volt, utána meg már nem érdekelt, hogy mi van rajta, mert szerettem az érzést meg az illatát, úgyhogy félek a tűtől, de érdekes, ez bele tud kerülni. Szerintem akinek van tetovás, meg sok, az tudja, miről beszélek, hogy utána el tud kapni egy olyan érzés, amit úgy akarsz folytatni. Uh-huh. Szerintem. Hát akkor ez nem egy ilyen kötelező dolog, hogy majd aki nincs, az az öltözőben kiközösítésre kerül. Én sokáig gondolkoztam rajta, nekem is apuik nagyon ellen vannak mai napig, meg ellen is voltak. Volt időpontom is, hogy csináltatok, aztán lemondtam, mert meggyőztek, és akkor így végül most úgy teljesen is engedtem a témát, de az tényes való, hogy szerintem egy öltözőben több ember az akinek most van, mint akinek nincs, az szinte biztos. Hát igen, szerintem ez most már kis túlzásra kötelező. Szóval ha megnézek egy fiatal 19-20 éves játékost NB2, NB1-be, ha nincs tetovázó, én vagy mi lassan ikonikus figurák maradunk azért, mert nincs. Hozzáteszem, hogy egyébként amikor kim voltam Angliában, az első lányom születésénél én megterveztem, megrajzoltam, hogy majd mit raknék föl. Több dolog miatt is elmaradt. Egyébként érdekes, hogy szerintem én hasonló módon jártam volna, hogy a Bence, vagy rosszabbul, hogyha az édesapám megtudta volna, hogy tetováltatok. És egyébként az is maradt meg bennem, hogy én se szeretném, hogy legyen a lányom, most a két lányom van, a lányaimnak tetoválása. De egyébként, ha hazállítana a nagyobbik, mert 18, hogy neki van, akkor azért beengedném. De hogy valahogy így elengedtem, egyébként meg pont ami még bennem volt, hogy akkor én jakuza lettem volna. Szóval, hogy igen, hogy akkor, ha már csinálok, ha akkor már biztos, hogy tettele. Uh-huh. Viszont ugye az öregségemre nem, szóval gyakorlatilag így el is ment az iklet, meg úgy nem volt, ugye azt éreztem, hogy nem volt annyira fontos, de megmondom még egyszer, hogy akkor biztos, hogy tele lennék tetoválva. De megmondom őszintén, örülök, hogy nincs, attól függetlenül, hogy nagyon szerettem, és nézegettem én is. Ugye. Mondjuk ezt a 15, 16, 17, 18 éves gyerekek, mikor tele vannak tetoválással, na azt a részét én nem értem. Meg nem el sem tudom fogadni igazából, egy akadémián játszó, vagy akadémiáról kikerülő játékosnak én nem, meg se engedném egyébként, meg nem tudom, az nekem annyira visszás, hogy olyan életbölcsességek szerepelnek esetleg a kezükön, vagy akárhol, amiről szerintem meg se tapasztalták egyébként az életben. De kicsit ez is olyan, mint a gyerekvállalás szerintem, vagy azért, vagy apának lenni, hogy meg kell érned egy bizonyos kort, vagy bizonyos szituációkat, vagy dolgokat az életben, hogy toljat csinálj mondjuk, amit utána nem bánsz meg. Hát 16 évesen még azt se tudod, hogy jobb lábadra, vagy bal lábadra leszed a cipőt kb. Ez nem pont ezért van nekik, bocsánat, mert akadémián ott vannak, mindenkinek van, látják. Talán ez a külsőség, igen. Pont azt mondom, hogy nekünk a szülők szóltak, ne, stb. Ott lehet, hogy pont ott együtt vannak, két-három hétig nem mennek haza. A mi időnkben a szülők verték a gyereket, most meg a gyerekek verik a szülőket, szóval nem menjünk bele, hogy mi változott azóta, mióta felnőttem, de hogy igen, de hogy tényleg az van, hogy a legfontosabb a fiatalnál, hogy kimegy a pályára, hogy milyen cipő van rajta, haja
hajam hogy áll, és hogy... Könnyen mondod. És hogy... És nem az irítség beszél belőle. És hogy... Nem is kompenzálj a bajunk. Persze. A feleségem mondja pervers bajusz. De, mindenki azt gondol bele, amit akar. De hogy... Hogy igen, hogy másabbak a fontossági sorrendek a mai világban. De hát... meg kellett érni a Bencének is, ugye mi sokat játszottunk együtt, és meg nagyon sokat beszélgettünk, hogy nem úgy tűnik, de mi jó barátok voltunk, vagy vagyunk, és ugye nem volt téma a tetoválás soha köztünk, hogy én is igazából talán a bal alkarodon láttam először a tévében, a Mezőkövesden ugyanúgy a... Az a hát azóta ilyen, van szerencsém. A balkarod? A balkarom, igen, megvan még, de a jobb is egyébként, azt is megjelöltem, hogy megvan, látom, azon is van már. És te is megérted, hogy látod, hogy van tetoválás? Nem, hogy örültem neki, hogy örültem neki, hogy legalább így volt. Nem, örültem, hogy legalább akkor tudja, hogy melyik a bal keze. Ugye, én könnyen beszélek el, elsősorban a korom miatt, eszembe sem jutott soha. Én mindig emlékszem, hogy régen az én időmben ez volt, hogy Kerepesi temető, halál, ez volt ideírva az embereknek a kezére, én ezekre a detoválásokra. Na most meg, hogy lov. Meg az Juliska, meg egy szív, is. Soha eszembe nem jutott. Én idegenkedek tőle, de összem ez teljes mértékben. De akkor az divatnak számított? Vagy akkor nem is volt hát annyira? Nem, az egyfajta éles stílust jelentett, bizonyos szellemi szintet jelentett abban az időben. Nem, ez nem rá vonatkozik igényesen. Hát eleve a szellemi szintet nem feltételezzük, de ez egy más kérdés. Olvastam, bocsánat, de akkor az egyszer volt, hogy még én sem tudtam kihagyni. Soha nem felejtem, mert olvastam valamit. Tiszteljük a kort. No, legalább azt. Már csak akkor tisztelted volna, amikor együtt játszottam. Szerintem folytathatjuk be, most úgy jöttem egy jó kávéval, hogy szétröljük magunkat. Szóval, olvastam valahol, hogy fölül a fiatalember az autóbuszra, nyakán van egy kínai betű, és mögötte elkezd röhögni egy hölgy. És hátrafordul a gyerek sértődötten, ne haragudjon, hogy mit nevet rajtam? Azt mondja, tudja, mi van a maga nyakára írva? Nem, az egy kínai betű. Az van írva, hogy tojásleves. Ennyi. Hát, ha nem is tojásleves szintű tetoválások, de vannak-e olyanok, amik mondjuk tetszenek nektek is? Most például Szoboszlai Dominik is megmutatta a legújabb tetoválását, akár külföldi, akár magyar játékosoknál. Én elvezgettem a tetoválását, mert ugye volt egy műsor, amiben a Danival együtt voltunk, és beszélgettünk akkor tetoválásokról. Hasonló stílusban vannak nekem is egyébként. Akarok is vele egyébként majd csináltatni, van egy-két ötletünk, meg beszéltünk is, de szerintem a Dominiknak egyébként most ezzel igazából, tehát olyan karakter, egy olyan jó eladható karakter, egy jóképű gyerek, nem tudom, Premier League-ben játszik, sikeres és jól futballozik mellette egyébként, tehát nem csak erről szól neki az egész, hogy akkor ez egy brand igazából, akár egy Beckhamről is beszéltünk, nekünk ő most a magyar David Beckhamünk, szerintem a Szoboszlai, úgyhogy nyugodtan csinálhatja, mert ezeknél a tetoválásoknál egyébként nem csak az van, hogy ő akkor kivaratta magát, meg nem tudom, menőcipő, meg autó, meg óra, meg nem tudom, hanem amellett kemény munka is van, tehát teljesen más a kettő, mint hogy te már erőre megcsináltad ezeket, és meló, meg teljesítmény nincs mögötte, azért a Dominik meg folyamatosan leteszi ezt a teljesítményt mellette meg, szerintem egyre szebb tetoválásokat csináltat. Az első az nem volt annyira szép szerintem, mint most a Dani csinált neki. Nápolyban a tetoválások? Fú, mi nagyon fiatal voltam. Hát voltak azért ott a Levezzinek, volt egy-kettő meg a Hamsiknak, de ott a fiataloknak aztán főleg ugye ott azért a legtöbb nápolyi fiatal azért nem a legjobb családból származott, ezért nyilván nekik az első dolguk volt, amint kiszakadtak otthonra, hogy tetováltattak, tehát ott is tele voltak. Azt gondolom, hogy ott is inkább ilyen divat szint volt. Uh-huh. Na és hát a mai adásban is már volt itt egy kis Ferencváros-Újpest zirikálás, úgyhogy akkor ezzel megyünk tovább. Ugyanis őrült meccsek várnak a héten a bajnoki címvédő Ferencvárosra. A zöld-fehérek előbb az Olimpiákos elleni konferencialiga párharcot próbálják meg 0-1-ről a maguk javára fordítani, majd hétvégén következik az Újpest elleni derbi a Szusza-Ferenc stadionban. És a lila-fehérek most úgy érzik, hogy elkaphatják az ősi riválist, ugyanis a találkozón garantált lesz a teltház. És hát garantált lesz azt gondolom a teltház az Olimpiákos ellen is. Hogy láttátok az első mérkőzést? Rám néznek. Igen. Egyedül nézhettem, senki nem szólt bele.
Rettentő módon örültem az első fél időnek, nagyon örültem az első fél időnek. A másodikban már húztam a számot. És ugye azt állapították meg, hogy az olimpiákos cseréi változtattak a játékon. Nem biztos, hogy csak a cserék változtattak. Lehet, hogy egy nagy ordítás. 60. percig azért. Lehet, hogy egy nagy ordítozás volt a szünetben, és mindenki egy picit összekapta magát. Vagy a ferencvárosiak jöttek, húzottak egy kicsit hátrébb, nem tudtak annyit futni, nem volt annyi szabad területük. Az egy más kérdés, hogy nálam az a gól, ott a 20. másodpercben lehet, hogy gól. Akkor viszont teljesen más a lányzó fekvése. Igen, bár ennek az eredménynek az ellenére egyébként úgy gondolom, hogy szinte ugyanannyi esély van a Ferencvárosnak tovább jutni, tehát ahogy mondjuk Görögországban ez egy katlan az Olimpiákosznak, a Ferencvárosnak a grupa ugyanaz, és nagyobb csapatok is, mint az Olimpiákosz, mondták már, hogy félelmetes hangulata van. Ugye most a Stankovics is kérte a szurkolókat, hogy még tüzesebb hangulat legyen. Hát azért szerintem ez olaj a tűzre ott a fradi szurkolóknál. Nagyon szeretik az ilyen karakterű edzőt, aki még egy így fel tudja őket is tüzelni. Úgyhogy itt biztos komoly dolgok lesznek, bár a párharc kimenetelétől függetlenül, hogy most rátérjünk a hétvégi derbire igazából. Nem hiszem, hogy sok mindent befolyásra egyébként, akár ha Ferencváros nem tud tovább jutni, akkor is országos esélyese az Újpest elleni mérkőzésnek szerintem, tehát olyan kerettel rendelkezik, és annyival most előtte vannak az Újpestnek, szerintem nem olyan nagy dolog ezt kimondani egyébként, ezt látja mindenki a tabellán is, meg a játék miatt is, hogy nagyon nagy bravúr lenne az Újpestnek, én úgy gondolom most a pontszerzés is. Lehet, hogyha mondjuk egy pár héttel később találkoznának, akkor sokkal nagyobb esélye lenne az Újpestnek, de most a pillanatnyi forma szerint én azt gondolom, hogy a Fradi magasan esélyese annak a párharcnak, és itt is legalább 50% esélye van a továbbjutás az Olimpiákosz ellen. Beszéljünk még egy kicsit az Olimpiákoszról, hogy látjátok az esélyeket az első mérkőzés fényében? Hát jól vázoltuk az első mérkőzést, ugye tényleg nagyon jól indult meg. Nálam egy kicsit inkább a kis pad fogyott el, ugye nem tudott úgy hozzátenni a Stankovics, illetve megmondom őszintén, hogy azért az íromában, a sprintek számában, meg a játékképe alapján is azért ez nemzetközi szint volt. Ugye magyar szinten per pillanat nincs azért ellenfel a Ferencvárosnak, általában ők dominálnak, ők vannak a támadó harmadban 60-70%-ot. Sokkal nagyobb területet kell befutni, megvannak a gyors játékosaink mindkét oldalon, de az adottságaik miatt, mint például a Marquinhos, hogy nagyon robbanékony, nagyon jó 20 méterig, és hogy az ellenfél harmadába egy az egybe levenni egy játékost, és ma 16-osnál van, az nagyon könnyen megy, mert benne van a sebesség. Itt ugyanazt kellett megcsinálni a félpályától, és ugyanúgy az első 20-30 méterre meg volt benne a sebesség, de hogy eljusson még a kapuig, még mindig volt 15-20 méter, ahol már sajnos gyorsabbak voltak, és ugye kicsit ugye a kispadot éreztem rövidnek, minden elismerésem a Perisnek is, jól mondom a nevét, beállt, ugye én statikusabb próbálja megtartani a labdát. Nem akarok nagyon beleszakmázgatni, inkább térjünk át arra, igen, hogy megvan az esély. A nagyon-nagyon jó hangulat lesz, másabb lesz a játékképe, sokkal jobban feljebb lesz a Ferencváros, és uralni fogja a mérkőzést. Most tudtak pihenni is. Igen, és kiska átugrok a derbire. Igazat adok a Bencének, hogy most ugye igazából nincs nagyon ellenfele a Ferencvárosnak, de azért mégis ott tartom a derbit. Hogy a derbi az mindig három esélyes, hogy hiába jobbak vagyunk, jobb a keret, de azért mindig megvan a varázsa. Mindig a Újpesten mindig nagyon nehéz mérkőzés játszottunk, bármi volt az eredmény, bárhol hát a két együttes a tabellán, az egy igazi derbi. Bármi előfordulhat, de természetesen győzelmet várok, de azért nem lesz egyszerű az a mérkőzés. Tradistaként melyik mérkőzés fontosabb? Mind a kettő. A következő. Igen, a következő. Soron a következő. Mindig ugye, ezt, bocsánat, hogy azt Angliában tanultam meg, és ugye a Király Gabinak még amikor elkezdte, egy Szombathelyből, amikor visszajött, és volt egy gyengébb mérkőzés, és gyorsan, rövidre akarta zárni, hogy ők már előre néznek a következő mérkőzés, és ezt nem értették meg a szurkolók. De miért nem, ezt ki kell beszélni, szarok voltunk, miért voltunk szarok? Ugye Angliában az van, felszálltunk a buszra,
és gyakorlatilag már a következő mérkőzésre készültünk. Ott volt gondolom nálatok is a buszon a hátul a konyha, meg volt tervezve az étrend, a gyümölcsök, az izotóniás italok. Persze volt elemzés is a mérkőzéseknek, de már a következő mérkőzés. Az én válaszom, a mindegyik mérkőzés fontos, most a legfontosabb az Olympiakos, aztán jön a derbi, és utána jön a következő lépés. Minden mérkőzés fontos, hogy megnyere és elérje a célját a Ferencváros. Alátámasztam egy angol példával, videót a Manchester United. Manchester kiesett 11-esekkel az UEFA kupából. Az angol játékosok felültek a buszra és elkezdtek kártyázni. Vége. Ott lezárták az egész meccset. Most egy picit a derbire. Ti nagyon fiatalok vagytok, nem emlékeztek arra, amikor lovasrendőrök voltak, hín und her, és óriási verekedések voltak. Én most egy kicsit másként nézem, nem szeretik egymást, soha nem fogják szeretni egymást, hosszú-hosszú esztendők óta a szurkolók. De más lett egy kicsit a hangulata. Én gyűlölöm, szerintem ti is a pályán a gyalázkodást. Rettentő módon gyűlölöm. Én azt várom, hogy végre egyszer normális körülmények között a két szurkolótábor egymásnak feszül, de csak normális szóban. Azt, hogy a két csapat nem fogja szétrújni egymást, ez egészen biztos. Mert a derbikre, ugye jól emlékszem, az nem volt jellemző, hogy meg akarom gyilkolni az ellenfelemet. Gyilkos dű lehetett benne, de akkor se támaszkodó lábat nem rúgtál meg. Tudomásom szerint én ahány derbit láttam, hála Istennek láttam jó néhányat, én nem emlékszem arra, hogy a pályán lett volna olyan visszataszító jelenet, ami megmaradt volna bennem az elmúlt 48-50-50 valahány esztendőben. De azt tudom, hogy a 60-as, 70-es években mentek föl együtt a várba. Ordítottak egymással a pályán, meg lögdösték néha egymást, de utána együtt mentek el föl a várba. Igen, ilyen barátságok, ugye köztünk nekem volt szerencsém Újpesten is lenni, hogy több játékos volt csapattársam és ellenfelem is. Most ez ha még nem is csapattárs, de azért ismeri egymást az ember, főleg, hogy amikor mind a két csapat olyan szinten játszik, akkor még a válogatottban is találkoznak, vagy az utánpótlásban, vagy a felnőttben. És ugye alapvetőleg persze van olyan, hogyha valaki nem szimpatizál, vagy ignorálja a másik játékos, de alapvetőleg ez a tisztelet az mindig megvolt mindenki fele. És hogy a pályán kívül, ha találkoztunk, akkor nem volt soha téma az, hogy most te Újpesten vagy Fradiba, hanem az emberi értéke kapcsolatok számítottak. Soma, újpesti szemszögből milyen egy derbi? Én azt gondolom, hogy amit a Bence mondott a Fradi Olimpiákoszról, hogy pokollá tudja tenni a Fradi, én azt gondolom, hogy ezzel az új tulajdonosváltással új edző, egy olyan edző van Újpesten, aki mögé most igazán be tud állni a szurkolói tábor. Ott is szerintem most végre egy olyan igazi derbi hangulat lesz az Újpest részéről is, ami talán az elmúlt években egy kicsit hiányzott, így, hogy a Dusetelt annyira nem szerették, meg a Vinnyevicset. Azt gondolom, hogy most 100%-ig bele fognak ők is állni, teltház lesz, ez azért megdobhatja a csapatot. Nem tudom, mikor nyert utoljára az Újpest, szerintem van már bennük egy ilyen dac is. Ti biztos tudjátok, jobban számon tartjátok ezt, de én bízom abban, hogy a csapat most tényleg felszívja magát. És a nagy számok törvény alapján most már egyszer az Újpestnek nyernie kell, remélem, hogy ez most lesz. Igen, az Újpestnek ez az esélyet a nagy számok törvény alapján most igazából, hogy egyszer csak sikerül. Abba könnyű kapaszkodni. Mit gondoltok, hogy mire mehet Mészöly a harmadik korszakának harmadik mérkőzésén az Újpesten? Nekem van szerencsém ismerni a Gézát, az öreg fiúk válogatottban nagyon sok időt töltöttünk együtt. Sajnos vagy nem sajnos az ő részéről, mert akkor nincs munkája, akkor tud jönni. Amikor van munkája, akkor nem. De ez most nem rossz szándékból, de tényleg egyébként megmondom őszintén, hogy másabb képet festett úgymond idegenként, hogy nem volt olyan viszonyom vele kapcsolatom. Ugye nem minden nap ide, ezért egy hónap legalább egyszer közösen töltünk el egy napot, vagy egy délutánt. Fantasztikus személyiség, hogy én nagyon-nagyon kedvelem. Mondanám is, hogy szurkolnék neki, ha máshol dolgozna, de és így? Hát egyébként ugye a szimpátia megvan, persze
A szakmai oldalról igen, ugye az első mérkőzésen nagyon jó szállt be, ugye pont amit azt ő tud, az a jó hangulat, hogy le tudja venni a játékosok válláról a terhet, át tudja őket fordítani, lendíteni, mert nagyon régóta nincs egy olyan egységes csapat, mint ami az ő idejében volt, még hogyha sajnos, vagy nem sajnos, hogy a második helyezésnél tovább nem jutott a csapattal, de szerintem ebben a helyzetben, ebben a pillanatban a legeslegjobb döntés volt a Géza személyisége, a pont a személyisége miatt. Újpesti kötődése miatt is. Igen. Szerintem, hogy most össze mindenki bájjon egy cél érdekében, ez fontos volt, hogy szerintem nagyon jó döntés hoztak, hogy olyan edzőt hoztak, aki mögé a szurkolók, akár a takarítónő, a szertáros, a masszőr, a csapatba az utolsó helyen rangsorolt játékos is be tud állni, és a Géza pontosan ilyen egyébként. És ami nagyon fontos, magyar. Nekem ez veszőparipám, hogy magyar edző, minél több magyar edző, és a Géza most kezd hasonlítani édesapjára, Kálmárra. Azzal az akarással. Az a megérkezett. Nem mertem mondani, egészen. Még ugye hasonlóság szempontból. Kivételesen más szempontból. Tehát az akarat átadása, az a küzdésre való késztetés, az a biztatás, ami jön belőle, az egy nagyon pozitív történet. Tehát az mindenkinek, szerintem az ellenfélre is hat. Na jó, pozitív, tényleg. Igen, na, abszolút, jó versenyző típus egyébként kívülről, nem csak. Én beszéltem is ugye a Simon Krisztiánnal a héten, és ő is azt mondta el, hogy ugye a Vinnyevics alatt már annyira mélyen érezték magukat, nem jöttek az eredmények, nem tudta őket felrázni a Vinnyevics annyira már, és hogy a Géza érkezésével ők is ezt érezték, amit ti elmondtatok, hogy végre kicsit szabadabbak, uh-huh. hogy nyugodtabbak, nincs az óriási feszület egyfolytában, meghozta a jó kedvet, a tényleg az, hogy kicsit ilyen nyomás nélkül tudnak játszani, ugye ez Diós Győrbe mutatkozott is. Úgyhogy ebben ez biztos, hogy jól látjuk mi is, mert ugye a Móci azért benne van a dologban, és ezt mondtál a Gézáról. Na és ennek fényében mit vársz a hétvégi derbitől, Soma? Újpesti győzelmet. Sok sikert. Köszönöm szépen. Ha lehetne egy tipp, mit mondanál? Sose tippelek, de nem tudom. 2-1-re nyerünk, vagy 3-1-re. Bence? Hát szerintem 2-0 egyébként. Én már csak a hivatásom miatt sem mondok eredményt. Nem lehet. De hát beszéljünk még egy picit erről az újpestrodi vonatkozásról. 2010, 6-0. Igen, jövök. Kérdezik kávé? Nem játszottunk. Sose kávézok. Talán akkor kaptunk ki utoljára. Hát, utána volt egy valamikor, de hát... Milyen emlékek tűnnek fel? Olyan jó volt ez a műsor, most még kell elrontani. Igen, eddig jól éreztem, hogy van, de ez ebben is fejezett. Soha megjött. Hát, úgy, ahogy volt múltkor ugye a Cselcsaszó idejében egy hatos a másik oldalra is, ugye? Hat volt az is. Hát ez előfordul a csapatok életében, sajnos egyébként. Pont. Tehát, hogy itt is időkérdése volt, hogy megtörténjen ez a hatos, de én azt mondom, hogy inkább nyerek 6-szor 1-0, mint egyszer kapjak ki 6-0. Itt ezt maximálisra hozta a Fradi, meg még utána vissza is adta ezt a hatos. Nem tudom, az újságot átnevezték azóta Újpesten, mert ugye az 6-0 volt, uh-huh. vagy még mindig ebbe kapaszkodnak, ha már dobogóban nem tudnak. Már más fós, már 6 utána változtattak rajta. Ja, de az nagy siker volt tényleg, most átélni a mi oldalunkra az kudarc, meg egész életünkben benne van, tehát arra azért rossz rá gondolni. De ott meg egy óriási siker volt ez, ami most már szerintem, ha erre ebből élnének, vagy próbálnak ebből élni, hát azért az nem olyan jó a jövőre nézve. Most valószínűleg nem lesz egyik oldalra szerintem egy ilyen gólgazdag mérkőzés. Érdekes, hogy akkor is Mésző volt az edző. Igen. De hát ott minden összejött azon a mérkőzés, mint a igen, kiállításával. Isten ments, hogy magyarázkodásba kezdjünk, de ott minden fordulópont ellenünk ment, és ez egy olyan mérkőzés volt, és nagyon fájó. Egyébként pont a Bencével egyetértek, hogy nagyon csúnyán nézett ki, de hogy összességében azért is csak 3 pontot adtak. Tudom, hogy történelmi, nagyon fontos a szurkolók részéről. A játékos oldaláról az egy persze átéreztük, főleg akkor, amikor mentünk haza, és ugye a több G.I. Joe volt körülöttünk, mint a filmekben, amit láttam.
hogy berúgták az ablakot, ki kellett mennünk, az autóm az első parkoló, az enyém volt, rajta feküdt az egyik törzsszurkoló, a motoreztetőn, szóval ugye nem volt egy kellemes megélni, visszaértünk, dobálták sörös üveggel a buszt. Hát meg az utolsó utána való hétre emlékszem, amikor volt a hatos edzésen megjelentek. Igen, szóval igen. Szurkolók? Hát páran így a szurkolásukról biztosítottak bennünket, meg hogy ez tényleg fontos meccs lesz a következő. Igen. De legfőképp nekünk, igen. Hogy legyen folytatása a karrierünknek. És nyertetek? Kikaptunk kettő egyre siófokán. Nem tudom, nagyon... Kikaptunk kettő egyre otthon siófokán. Na és utána mi történt? Nem, én jártam bevásárolni, mert egy időben az akkori párom járt bevásárolni, én otthon voltam, edzésre mentem, meg haza. De sokan ezt csinálták abban az időszakban. Igen. Jó, hogy most már tudunk rajta nevetni. De igen, igen, akkor nem volt annyira vicces. Igen. Igen. Hát azt mondtátok, hogy eddig jó volt ez a műsor. Milyen témát szeretnétek akkor még így a végére? Hát, mivel tudom feldobni még a hangulatot. Szerintem most már most már mindegy. Túl viszontlátásra. Hát akkor sajnos lejárt a műsor időnk. Köszönöm szépen, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. Köszönöm. És remélem, hogy azért jöttök legközelebb is. Nektek pedig köszönjük szépen a figyelmet, és ha nem tettétek, akkor kövessetek minket a Facebookon, az Instagramon, a TikTokon, a Twitteren, és iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra is. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok.